Sziasztok! Finom süteményt csinálok. Mutatom is, hogy készül ez a finom kis egyszerű sütemény. Az volt az első lépésem, hogy 5 darab tojást sárgájára és külön fehérjére bontottam. A fehérjét a tetejéhez fogjuk használni, most félreteszem. Tojás sárgájával dolgozunk. Mivel, hogy itt a fehérje nincsen, ezért vízzel pótoljuk azt a mennyiséget, amennyi a fehérje lenne. Az majd mutatom, de mondom most is, 10 evőkanál langyos víz, nem forró, langyos víz 10 evőkanállal, és akkor úgy kezdem, hogy egy csipet só megy bele, és ezt 15 deka kristálycukorral ki fogom habosítani. Ha ez sikerült, akkor közben mondanám, hogy 200 fokra, alsó-felső sütésre bekapcsoltam a sütőt, hogy melegedjen elő. Most az történik, hogy egy fél csomag sütőport ellazítok itt a lisztbe. Jó, annyira nem kell, mert úgyis összekeverjük. És akkor még egyszer mondom, 10 evőkanál langyos víz, amit ide készítettem, és felváltva fogom hozzáadni ehhez a kihabosított tojás sárgájához, míg el nem fogy mind a kettő. Ha ez kész van, tehetjük a tepsibe. Nekem zsírpapír van alatta, de hogyha úgy gondoljátok, akkor zsírozott vagy vajazott vagy olajozott tepsibe egy kis lisztet szórtok, és akkor elegyengetitek, és akkor arra lehet rátenni a tésztát. Elegyengetjük szépen. A tepsim mérete 34x23-as, és már is teszem az előmelegített sütőmbe 200 fokra. Akkor most itt mondom el, hogy ez lehet csak sima főzött krém is, amit én most pudinggal fogok helyettesíteni. Hogyha valaki sima főzött krémet akar használni, akkor ahhoz 6 deci tejet, 12 deka liszttel és 2 csomag vaníliás cukorral kell megfőzni. Én ehelyett most 2 csomag vaníliás pudingport és 1 csomag vaníliás cukrot fogok felhasználni, és ugyanúgy 6 deci tej megy hozzá. Úgyhogy lehet választani, majd ezt is külön leírom mellé a leírásba. Én a 6 deci tejből már 5 decit feltettem melegedni, 1 decit így kihagytam, hogy ki tudjam keverni ezt a pudingport. Ha felmelegszik a tejünk, akkor ezt már csak beleöntjük, és pikpak sűrűre fő. Még egyszer felkavarom a pudingport, és akkor mehet bele. Tudjátok, ez sűrű krém lesz, azért 6 decit tettünk csak a tejből a pudinghoz, hogy sűrű legyen. Ugyanez vonatkozik a lisztes verzióra is. Ilyenkor ezt kavargatni kell, de hamar be fog sűrűsödni. Jó, megvárom még 1-2 budjon, és jó, le is zártam. Ennyi, készen van. Félrehúzom. Még annyi a lényeg, hogy egy kis fólpakot rakok közvetlenül a tetejére, pudingnak, hogy ne bőrösödjön be lehetőleg annyira, és akkor vagy kivisszük a hidegre, vagy hideg vízre tesszük, jó? Vagy csak félre, míg meg nem hűl. Megsült a sütemény, nekem egy olyan 18 perc, de olyan 15 perc után azért érdemes rá odafigyelni. Meg kell szurkálni tűpróbával, hogy jó-e, és akkor viszem ki egy kicsit hűlni, míg a krémet megcsinálom hozzá. Most jön a krémnek a többi része, 20 deka puha vajat ide felvágtam, hogy hamarabb megpuhuljon, 20 deka porcukorral ki fogok keverni. Először kanállal belenyúlok, hogy ne verje kifelé nekem ezt a porcukrot. Kicsit besegítek. És akkor mehet a gép bele szépen óvatosan. Meghűlt most már a puding is. Ugyanezzel a keverőlapáttal átkavarom, átlazítom. És hozzáteszem a cukros vajhoz
Ezt itt együttesen is összekavarom. Tizenöt deka darált diót fogok beleszórni ebbe az összekevert krémbe. És rumaromát is teszek bele, ez lehet sima rum is, teljesen mindegy, ízlés szerint tegyetek ti is. Még ezt is elkeverem. Mikor meghűlt az egyik oldala a piskótának, átfordítottam. Nyilván, hogy előtte körbelazítottam, és akkor úgy tudtam kivenni, és átfordítottam, hogy ez a másik fele, az alsó fele is hűljön meg. És akkor most már kenem rá a krémet, csak azt akarom mondani, hogy ha valaki netalántán 20 dekás kiszerelésbe vesz darált diót, akkor azt is megbírja ez a krém, hogyha mindent beleteszitek. Tehát ebben most 15 deka van, de ha 20-at belerakjátok, az is benne lehet, elbírja. Hát csak, hogy olyan kicsit ne pakolgasson az ember, csak azért mondom, ha esetleg valaki úgy veszi. Többféle recept is van erre, nekem ez jött be a legjobban, ez krémesebb, vastagabban krémes. Láttam olyan recepteket is, amelyekben kevesebb krém van, de az is finom. Én ezt a receptet használom. Most már következik az, hogy az 5 tojás fehérjéhez teszek egy csipet sót, hogy könnyebben felverődjön, és az a lényeg, hogy éppen csak fötyörögjön, és ne érjen az edénynek az alja bele, jó? És hőkezelni fogjuk így a tojást is, és elkezdem verni. Ha nagyon magas hőmérsékleten menne az egész, akkor egyből szinte megfőne a tojás, kicsapódna a fehérje. Szóval le van véve most nekem 1-esre, a legkisebb hőre, és akkor ahogy látom, hogy kezd felverődni a hab, elkezdem a 20 deka kristálycukromat folyamatosan hozzáadagolni. És addig verem, míg szép fényes habot nem kapok. Nézzetek bele az edénybe, hogy nem forr nagyon a víz, éppen csak gőzölöm, jó? Láttátok? Ez fontos, mert különben tényleg kicsapódik, megfő a fehérje. A vége felé egy evőkanálnyi citromlevet teszek hozzá, hogy keményebb legyen a hab. Finisbe vagyunk, fiatalok. Szépen rásimítom a krémet, hát ahogy tudom. És ezt nem kötelező díszíteni, de lehet. Én speciál általában tartok itthon vagy a táskámba sportszeletet, és mivel hogy a krémje is rumos, meg a sportszelet is rumos, ezt fogok ráreszelni a tetejére, de lehet sima csokit is, vagy reszeléket tenni rá, vagy akár dióból is lehet rászórni, vagy simán is lehet hagyni, ahogy gondoljátok. Szóval, amint mondtam, én egy sportszeletet választottam, azt reszeltem rá, most már le is hűlt a hűtőbe, egy pár óra hosszát benn volt, úgyhogy vágok ki belőle nektek egy szeletet, hogy meg tudjátok nézni, hogy hogy néz ki, jó? Akkor így néz ki kiszeletelve, szerintem szép, különben finom is. Mindenkinek nagyon jó étvágyat kívánok hozzá, akinek van kedve és elkészíti. Puszilak benneteket most is nagy-nagy szeretettel. Sziasztok!